Sziasztok! Az előző videóban, amit itt jobb fent a kártya alatt találtok, már bemutattam nektek, hogyan lehet váltókat és jelzőket állítani digitálisan. Ha valamiről lemaradtatok, azt a digitális terepasztal lejátszási listában a videó végén megtaláljátok. Ma egy új hasznos funkcióval fogunk megismerkedni, aminek használatával elkerülhető a kapcsolótáblaépítés. A későbbi videóban szó lesz arról is, hogyan lehet ezt programmal vezérelni. Tartsatok velem! A már jól ismert Multimouse az E21 központtal, amivel vonatainkat irányítjuk. Ha nagyobb terepasztalról van szó, érdemes egy független transformátorról üzemeltetni a váltókat és jelzőket, természetesen ettől azok még digitálisak lesznek. Majd következzen a Wi-Fi router, amellyel lehetőségünk nyílik vezeték nélküli kapcsolattal irányítani a vonatokat, jelzőket, váltókat. És íme az előző videóban bemutatott eszközdekóder, aminek segítségével váltóink és jelzőink digitálissá válnak. Ezen felül már csak egy okostelefonra van szükségünk az E21 mobil applikációval, hogy ezeket összességében irányítani tudjuk, vezeték nélkül gondtalanul. Először is megnyitjuk az E21 applikációt. Azon belül a Control Station menüpontot választjuk, majd pedig jobb alul a plusz jellel hozzáadunk egy új állomást. Utána úgy adhatunk elemeket hozzá, hogy a jobb fenti plusz jelet választjuk. Én most ezt a váltót szeretném beprogramozni, úgyhogy választok egy ennek megfelelő képet, váltót. Utána lerakjuk, és rákattintva előjön a beállítás panel. A fogaskerékre kattintva megadhatjuk a címét. Ennek a váltóállítóműnek 15-ös a címe. Majd pedig itt bal fent a visszagombbal visszalépünk. Ezután már működésbe is lép a váltó. Na már most, ha ez történik, hogy ellenkező állást mutat a mobil applikáció a valósághoz képest, azt nagyon könnyen tudjuk módosítani. A fogaskerékre kattintva itt a 0-át és az 1-est átcseréljük, ezután a helyes állást fogja mutatni a mobil applikáció is. Itt találjátok a digitális terepasztal lejátszási listát. Köszönet a megtekintésért, ha tetszett és szeretnétek látni a folytatást, iratkozzatok fel. Sziasztok!